Akkorát ordibálok, fogok is, még hatalmasabbat, hogy zengjen az egész minden, és akkor tanulják azt a rohadt szép szót, hogy fejezzék be. Fejezd be, Kitty! Fejezd be, Kitty! Kedves Kitty, fejezd be! Meg kitiltalak! Te nyomorult! Állat! Fejezd be, Tina! Fejezd be, te is, Tina! Te hülye gyerek! Csináld, Kitty. Én meg azt mondom, hogy nem! Te kultúra kurva! Elég volt, fiúk! Elég volt belőletek most már! Rohadjatok meg, fiúk! Mert eltöröm a kezeteket halálra! És miért sem vettek haza? Egyesenként, fiúk! Megteszem veletek! Mert azt írjátok nekem, hogy megcsalt a párom, mikor nem csalt meg. Nem csalt meg. Mert szeretjük egymást. Nem csalt meg! Elég! Fejezzétek be most azonnal! Azonnal! Elég! Kirakott. Kirakott ki! Kirakott ki, te fogyatékos hubiköcsög! Ülj a faszodra! Te hubi rohadék! Etessenek meg kábellel, hogy folytsanak meg vagy vele! Kurva anyátokat, fiúk, mert meg lesztek ölve! Kurva anyátokat, fiúk! Most már elegem van belőlük. Elmondtam neki, bazd meg, hogy nem csalt meg. Ha nem fejezik be, hívom a rendőrséget. Kapjátok be, fiúk! Ez nektek, fiúk! Ez nektek! Szomorodjatok meg, ott vagytok. És kész. Akik azt írják, hogy megcsalt. Arra mutattam a középsúlyamat. Rákos tüdők. Hű. Te meg mit kell ezzel nevetne, Tünde? Nyomd el magad! Simon Tünde, gyorsan! Kurva anyátokat, fiúk! Fejezzék be! Ha nem fejezzék be, hívom a rendőrséget. Hívni fogom. A rohadt kurva anyátokat bele. Nem csalt meg, kész. Direkt csinálják. Hát csinálják. Magukból tolnak ki, nem velem, bazd meg. Ne küldjél nekem koponyát, Mátyás Nézics. Te, mocsadék Mátyás. Kussolj már. Kussoljál, te Marci, mert megöllek. Kurva anyátokat, fiúk, akik küldék azt a rohadt koponyát, mert megöllek titeket talpastól. Rohadjatok meg, fiúk. Jó van, leállítom a live-ot. De rohadjatok meg a kurva anyátokat.